Sziasztok! Rég nem volt adás itt YouTube-on, de most itt az új rész, betöltöm a kávét és kezdhetjük. Sziasztok, Zsákmány vagyok, rengeteg minden történt velünk az elmúlt időszakban, bazára meg nem jutott időnk, hogy legalábbis sokkal kevesebb idő jutott rá, mint ahogyan szerettük volna. Most új rendeletet vettünk, és majd jó dolgokat csinálunk, az oldalra feltöltünk új szekciókat, ide a csatornán pedig új videókat forgatunk és teszünk fel. Mindenről részletesen, arról, hogy mit és hogyan gondoltuk, a videó végén beszélünk. Ebben a részben a Wolverine Airsoft MTV-t fogjuk kicsomagolni, kidobozolni és megbeszéljük, hogy mik az első benyomások. Október végén minden Airsoft cuccomat otthon hagytuk és kiköltöztünk Kaliforniába, és most felszerelés nélkül igazából nem tudok játszani, úgyhogy ezt már márciusban előrendeltem, és nem is olyan régen megérkezett. És már jó pár napja itt van a lakásban, úgyhogy végre kibonthatjuk. Van itt egy szállítólevél, vagy valamilyen számlaszerűség. Van egy ilyen storm regulátor, ez nem volt a csomagnak a része, hanem ezt külön rendeltem meg, mert ugye ez is kellni fog. Itt pedig maga a doboz látható, és hát egész egyszerű. Amúgy jól néz ki, kellemes kis kartondoboz. Ez itt az MTV-nek a logója, ugye magának a fegyvernek egy külön logó. Itt van maga a fegyver, különböző moduljaival, hosszúságra különböző stockokat lehet hozzá rendelni. Itt a hátulján ez valami figyelmeztető szöveg, viselj védőszemüveget, és a többi, ez különböző nyelven van fent. Facebook, YouTube logó, megint csak Facebook, YouTube logó. Itt az elején pedig, azt nem tudom, hogy innen látni fogjátok-e, de majd csinálunk róla a közeli felvételt. Maga a konfigja van, hogy ebben a dobozban milyen fegyver van. Ez pedig nem más, mint kezdve minden. Van egy 10 colos rail benne, egy 10.3-as SBR hosszúságú, ez a Short Barrel Rifle hosszúságú külsőcső. Én standard stockkal kértem, lehet még ugye ezekkel a különböző modulokkal kérni, illetve ebben egy Inferno Gen 2-es drop-in kit van. Pluszban én kértem, mivel én lefty vagyok, egy kétoldalú ambidextrous tűzváltókart és egy FGL, vagyis Filter Grip Light, ami remélhetőleg zöld, ahogyan kértem. És még, igen, ezt viszont már valószínűleg látjátok, ez a Wolverine-nek a mission statementje, ami nem tudom, hogyan lehetne lefordítani mármint a mission statement szót, de majd írjátok meg kommentbe. Igen, a Wolverine Airsoft amúgy 2014-ben debütált az SMP-vel, ők HPA kitekkel és HPA rendszerekkel foglalkoznak, ugye ez a High Pressure Air-nek a rövidítése. Ezután kijöttek, maga ez az SMP amúgy egy ilyen drop-in kit, amit kibelezett AEG gearboxokba beleszerelve, magát az AEG fegyvert ilyen HPA rendszerűjét tudod mutálni, és ezután jöttek ki ennek különböző újításaival, verzióival, illetve egyéb modulokkal, mint a Quake, Stock, a Wrath vagy a Bolt, hogy így időrendben hátra menjünk. Én körülbelül ugye a kezdetek óta csorgatom a nyáramat erre a HPA rendszerre, úgyhogy elérkezett az idő, hogy beálljak a sorba. Szerintem nézzük meg. Ezt ki is tesszük. Na, megmutatom nektek is. Nem tudom, mit látok belőle. Hát magán itt a rendszeremben és a dobozon belül így hódít a minimál design. Ez igazából jó, nekem ez tetszik, mert az ilyen fancy csomagolások azok mindig drágák, viszont ennek van egy hátulütője is. A Wolverine-nél már többen jelezték, akik megkapták ezeket az előrendelt csomagokat, hogy maga a fegyver össze-vissza verve, sérülve érkezett meg, és hogy nem volt rögzítve ezzel a 3 zip-tájjal a dobozhoz. Valószínűleg vagy a
viszonteladók, vagy pedig maga a csomagszállító, a UPS bontotta ki, nézte meg, hogy ez egy tényleg airsoft fegyver, nem éles fegyver, és többi, és vissza már nem csomagolták. Úgyhogy ezt a mérnöki egyszerű csodát szerelte bele már ebbe a csomagba is a Wolverine, ezt a szivacsot, ami azért megfogja a fegyvert, hogyha még a ziptájak hiányoznak is. Első látszatra, ugye tényleg egy nagyon minimál dologról van szó, de van egy ilyen kis füzet csomagunk, ami egy kicsit lyukas. Így kell kibontani, nem? Most itt bontom ki. Leírás helyett egy ilyen Quick Start Guide-ot kaptunk, első lépés, második lépés, Limited Lifetime Warranty. Tehát erre még egy kis garanciát is kapunk, ebből is látszik az, hogy maga a Wolverine tényleg mögé áll a termékeinek, és hogy próbál jót csinálni. Ugye maga ennek az előrendelés dolognak is több hónapot csúsztak, mert a beszállítójuk, aki a lóvert gyártotta, az elég trehány munkát csinált, azt hiszem tudok is bevágni róla képeket. És ezért arra döntöttek, hogy az egész CNC és marási eljárást igazából házon belülre hozzák, megvették a CNC gépeket, megvették az embert, felbérelték az embert, beállították, megcsinálták az egész procedúrát. Ez emiatt igazából több hónapot csúszott az előrendeléseknek a teljesítése, de szerintem és remélem, hogy megérte. Emellett kaptunk egy ilyen tök jó kis képeslapot. Congratulations! Igen, megköszönték, hogy az elsők között megkaptuk ezt az MTV-t, ami ugye a Modular Training Weaponnek a rövidítése. És alá is van írva, méghozzá, hogyha jól látom, ez nem nyomtatott, hanem ezt tényleg saját kezűleg aláírták a fiúk. Úgyhogy ez megy majd a frigóra, ezt félretesszük. Quick Start Guide. És van benne tartalék O-ring, két patch, ez egy standard Wolverine Airsoft Modular Training Weapon patch, erről is majd csinálom közelít, illetve van egy ilyen patch, ez az új MTV design, logo, brand, valamilyen mascot dolog, ez rohadt jól néz ki, és ezt mivel az előrendelések ugye csúsztak, amiatt kvázi ilyen félig meddig kárpótlás miatt ilyen kis ajándékként kaptuk ebbe a rendelésbe. Első fogásra maga a fegyver amúgy ilyen nagyon slim design. Nekem ez tetszik, nekem volt egy, és igazából otthon még megvan ez a Crytek MK2-es Trident SPRM, ami egy hosszabb verzió, hasonló slim design, az Keymode, ez meg M-Lock rail-es, ilyen még nem volt, de erről mindjárt elmondom a külsőségeket. Úgyhogy maga a fegyver így néz ki. És nézzük a tárat. A tár amúgy a Wolverine-nek egy saját tárja, ebben van egy Empty Mag Detection funkció, ez a kis pöcök itt a tetején. A textúrára nagyon hasonlít a Hex-megekre, és erre is ráloptak egy Wolverine logót. És midcap, ami nagyon jó, én szeretem a midcapeket, szinte igazából nem is játszok highcapekkel. Ha jól emlékszem, papíron ez 120-as, de 100 BB-t azt mondták, hogy mindenképpen megeszik. Egész jól áll. Most az igazság, hogy ezekből még újat, vagy spót, vagy extra magazinokat nem lehet rendelni még, de ezen majd javítják, addig majd pedig szerzünk valami másokat, mert AEG tárakat is megeszik, ott ez természetesen nem fog működni ez a Empty Mag Detection funkció. Maga a fegyver amúgy a stock, a grip, a trigger guard, a sling plate, a castle nut és a takedown pinek, azok mil-spec kompatibilisek, tehát az éles fegyver a rail steel-del kompatibilisek. A külső cső a rail, a belső cső, az egész hop-up rendszer pedig AEG kompatibilis. A hop-up kamra az itt két részes, de működik igazából egy részes ilyen aftermarket hop-up kamrákkal is, ott picivel többet kell igazából szerelni, nagyon jó szerelés videói vannak a Wolverine-nek fent YouTube-on, úgyhogy nézzétek meg őket, ha kíváncsiak vagytok igazából, hogy hogyan működik ez az egész dolog. És tényleg könnyű a fegyver,
A lower az 70-75-ös T6-os alumíniumból, az upper és a rail pedig 60-61 T6-os alumíniumból van. Az érdekesség, és nekem igazából a legkedvencebb, ha ez egy szó, feature-öm az, hogy eszköz nélkül, hasonlóan az eredetihez, igazából szétjön a fegyver. Itt látszik az elektronika, egy kábel az akkumulátorhoz, itt pedig maga ez a filter grip line, amiről beszéltem, ezt bele is szerelték a fiúk gyárilag, ami tök jó, nem kell velem vacakolnom. És itt pedig maga a második generációs Inferno HPA Dropping Kit, amit ugye az upper fog, és így nem lesznek különböző problémáid azzal, hogy mondjuk nem teljesen van a nozi és a hop-up és a cső nem teljesen szimmetrikus, és ezért mondjuk esetleg félrehordana a fegyver. Ez a HPA rendszereknél általában gondot szokott okozni, ezt küszöböli ki maga ez a fegyver. Ami elsőre így feltűnik, az az, hogy az upper egy kicsit másabb színű, ennek egy kicsit kékesebb árnyalata van. Amúgy ez egy hardcode mil-spec eloxálás, anodized finish, ami állítólag sokkal jobb és tartósabb, mint az eddigiek, és az Airsoft terén igazából egyedül álló. Arról már beszéltem, hogy ez egy 10.3-as cső és egy 10 colos rail. Nekem ugye a Crytekon az sokkal hosszabb, és azt vettem észre, hogy CQB-ra igazából annyira nem használható, vagy nehezen tudom használni. Ez pedig egy ilyen kellemes hosszúságú, még teljesen hatos pozíció, teljesen kihúzott stockkal is. Ez egy kellemes hosszúságú kis fegyver, hogyha úgy van, kintre is tudod használni, CQB-ra is tudod használni. Úgyhogy nekem tetszik ez a slim profil is, amit viszont ugye az előrendelés után vettem észre a képeken, és biztos feltűnt nektek is, hogy nincsen dust cover. Beszéltem a gyártóval, hogy ezt most úgy én láttam így, vagy tényleg így van. Ez egy ilyen slim design, főleg verseny competition AR-15-ösöknél lehet megnézni, mert ugye oda mondjuk tök fölösleges. Ami nekik tetszik, nekem meg kell szoknom. Ezen kívül maga a mag-release és a bolt catch, annak kicsit műanyag hatása van, kicsit fényesebb, nem olyan matt, de fém, ez is alumínium. A két oldali tűzváltó karnak a karjai amúgy lecserélhetőek, ugye általában az egyik egy kicsit hosszabb, ezt meg is fogom tenni, majd szereznem kell egy imbus kulcsot. És maga a charging handle, na igen, ezt nem nagyon fogja az ember húzogatni. Egyrészt fölösleges, mert ugye a hop-uphoz teljesen hozzáférünk, másrészt meg amúgy a charging handle is úgymond eredeti, tehát a Wolverine ehhez a fegyverhez specifikus, de állítólag éles felhúzó, éles charging handle kis átalakítással bele lehet szerelni ebbe a fegyverbe. Maga a hop-up, szintén ez az új, nem az a régi tárcsás M4 hop-up, hanem ez az új rotary style hop-up. Meg van számozva, viszont kattogni nem kattom be az adott pozícióba, de szép, erős, ahogyan csavarod, az úgy is marad. Maga a stock, az egy kicsit lötyög, de nem szorul, és szerintem igazából abszolút nem zavaró, ha valaki akar, ezt nyugodtan lecserélheti. És az upper és a lower között van egy kis rés is, és egy nagyon minimális mozgás, de ez megint csak igazából nem probléma a teljesítmény szempontjából, mert ugye az upper fogja magát a dropping kittet. Tűzváltókar az stiff, nagyon szoros, de gondolom ez majd egy kicsit bekopik. De már csak valahogyan ki kéne próbálni. JFK and Mickey Mouse, John Wayne, Springsteen, Eastwood, James Dean, Coca-Cola, Pepsi, Playboy, Taxi, NFL, NBA, Brett Favre, TJs. All American, living the dream. What you fear most, anarchy. I'm not selling out, I'm buying in.
fun switch. Egyelőre nem tudtam megcsinálni azt a teljes körű tesztet, amit out of the box szerettem volna ezzel a fegyverrel, úgy mint range test, szóráskép, FPS ingadozás és hasonló. Az Eevee-nél le tudtam kronozni 384 FPS produkált, 1-2 FPS ingadozással, amit tök jó, ugye ahogy állítod magát a tartályt, ez a 384 ugye igazából 400 fölé és simán viheted ezt a fegyvert, tehát itt tényleg maga az ingadozás az, ami számít. Szórásképre nekem nem volt gondom, bár elég rövid távon tudtam csak lőni, irányzék és minden nélkül sosem volt gond, hogy eltaláljam akár tenyérnyi célt is egy ilyen 10 méteres távolságból. Úgyhogy összességében egy nagy piros ponttal tudom jutalmazni ezt a fegyvert, illetve magát a Wolverine-t is. Nagyon egyszerű, nagyon jó minőségű, olcsó és masszív darab. Check it out. Pretty good. És most a részletek, ahogyan ígértem. Az oldalon kikapcsoltuk nemrég az összes fél évnél régebbi hirdetést. Ez azt jelenti, hogy nem törlődtek a hirdetések, csak kikapcsolt állapotba kerültek. Ezt sokan azóta már igazából vissza is kapcsolták, valószínűleg még aktív maga a hirdetés. Az új hirdetések 3 hónapig fognak bekapcsolt állapotban lenni, utána automatikusan a rendszer kikapcsolja őket, előtte pedig küld nektek egy értesítést, hogy erről tudjatok. Az oldalon megjelent egy interaktív rész még, a Lexikon menüpont, itt pedig az interneten felelhető információkat szeretnénk összegyűjteni adott Airsoft fegyverekről vagy felszerelésekről, és hogyha neked is van véleményed az adott dologról, akkor írd le a komment szekcióba, és a leghasznosabb hozzászólásokat beemeljük a cikkbe. Hogyha pedig van valamilyen termék, tárgy, felszerelés, fegyver, amivel szeretnéd kiegészíteni a Lexikont, akkor keresd meg minket Facebookon vagy e-mailben. Ennyi fért bele a mai részbe, köszönöm, hogy itt voltatok, hamarosan találkozunk.